114, 115, 116. 117 perc. Egy jó kérdés. Hová tűnt 1,4 milliárd forint? Törstőkét emelt 10 000 forintra az önkormányzat a saját cégénél, továbbá némi tőketartalékot is összedobott számára, holott a gazdasági társaságnak papíron 1,4 milliárd forint törstőkéje van. Vagyis nincs, vagyis hogy van, vagy nincs. Tehát jó ez a kérdés, és aki ezt a kérdést feltette, az a Veszprém Kukac online független hírportál, és itt van már velünk Révész Erika a vonalban. Köszöntelek, szerbusz Erika! Szerbusztok, köszöntöm a hallgatókat is. Jó kis oknyomozásba kezdtetek, hogyha jól látom most a Veszprém Kukac oldalát. Nem, mi kezdtük ezt, a független képviselő Kovács Raimond kezdte, és más független képviselőktől is hallottuk már azt, hogy hát eléggé felemás anyagokat kapnak az ellenzéki képviselők a testületi ülésen, tehát nem teljes tájékoztatást kapnak, adatokat elhallgatnak, és hát páran elkezdtek oknyomozást folytatni, vagy indítani, és hát a segítségünket kérték, hogy a nyilvánosság elé tárjuk mindezeket. Mi is nyomozunk persze, nem csak a képviselők. Mindenki teszi a dolgát. Az újságíró ír és informál, és nyilvánosságot biztosít, hiszen önmagában véve sem könnyű fenntartani ma egy Veszprém Kukac online oldalt, egy független hírportált, a képviselők pedig akkor ezek szerint informálnak. Ez valahogyan nagyon rendjén lévőnek tűnik. Igen, ez már régóta jól működik nálunk, vagy jó az együttműködés az ellenzéki képviselőkkel, és a Veszprém Kukaccal, csak hát ez az ellenkező oldalra nem mondható el, vagy oldalról. A fideszes képviselők egyáltalán nem állnak velünk szóba, az önkormányzattól bármit kérdezünk. Nem kapunk válaszokat, bármilyen intézménytől bármit kérdezünk, nem kapunk válaszokat, de ezt gondolom a többi független hírportállal is így van. Igen, és azt ugye tudjuk, hogy a Nyomtas Te is partnerei vagytok, vagy lettetek az elmúlt időszak során, tehát a Nyomtas Te is független vidéki sajtó hírportálnak a híreit is elérhetik rajtatok keresztül az olvasók. Persze, tehát ez... Mindig rendszeresen föltesszük a Nyomtas Te is linket az oldalunkra, és ajánljuk az olvasóknak. Igen, tehát lehet nyomtatni is, azon kívül, hogy ugye a Veszprém Kukac megpróbálja ellátni ennek a független médiának a feladatát. Hát biztos vagyok benne, Erika, hogy ez nem könnyű. Nem könnyű, de mi annyira szeretjük a szakmánkat, hogy miután kirúgtak bennünket a megyei napilaptól. Igen. Nem tudtuk nem folytatni, úgyhogy 5. évet csináljuk teljes támogatás, meg mindenféle támogatás és reklámbevétel nélkül, ingyen, de tényleg a szakma szeretetéből, meg az igazságérzetünk is eddig hogy csináljuk. Igen, ebben is azonosak vagytok, ugye a Nyomtas Te is, tehát ezért is értem ezt az összekapcsolódást, illetve amit mi Majtényi László professzorral rendszeresen itt adásban a szabad és független média kapcsán sokszor szoktunk emlegetni, az pont ez, hogy kapcsolódjanak össze egymással azok a médiák, azok a platformok, amelyek szeretnének ti is ugye lokálisan, vagy akár országosan is azokat a híreket eljuttatni a nyilvánossághoz, amelyekről tudjuk, hogy egyébként a közmédián keresztül nem juthatnak el. Igen, ugye a Nyomtas Te is kezdte ezt az iránytűt, amin összegyűjti a vidéki portáloknak a legjobb anyagait, és ezt küldi ki, meg hát a Nyomtas Te isbe pedig az országos híreket. Mi is nagyon sok országos hírt is közlünk a Veszprém Kukac felületein, ajánljuk az olvasóinknak, de hát persze mi nem tudunk országos ügyeknek utána járni, úgyhogy csak így másodközlést tudunk. Igen, de egy nagyon hangulatos és egy nagyon kedves oldalt is állítottatok össze, tehát azon kívül, hogy harcos, azon kívül, ahogy beleolvastam az oldalatokba, hangulatos, kedves, informatív anyagok vannak. Az egyik kedvencem volt például ez az óráról írt, a veszprémi óráról írt anyag, ezt még budapestiként is örömmel olvastam. Igen, volt egy nagyon-nagyon aranyos, kedves munkatársunk a helyi köztisztasági vállalatnál, a VKS ZRT-nél dolgozik, és ő készített ilyen nagyon hangulatos, aranyos, kedves munkatársunk a helyi köztisztasági vállalatnál, a VKS ZRT-nél dolgozik, és ő készített ilyen nagyon hangulatos,
utcabemutatókat, városbemutatókat, nevezetességbemutatókat, és simán letiltották, nem szabad neki a kukacra írni. Ez egy régi anyag már, ez az órás. Ó, hát akkor ebbe pont beletaláltam, hogy milyen is független sajtót csinálni. Igen, és volt még rajta kívül 2 vagy 3 munkatársunk, teljesen politikamentes, az egyik az városépítészettel foglalkozik, a másik meg ilyen ügyes-bajos dolgokkal, ami nagyon-nagyon jó volt nekünk, mert ez nagyon olvasott volt, és semmi politika nem volt benne. Mind a 2-t letiltották a saját munkahelyén. Úgyhogy azóta nélkülük vagyunk, 2-en, 3-an, 4-en csináljuk, úgyhogy. Ez egy nagyon szigorú város, akkor ezek szerint, és nem tudom megállni, hogy ne kérdezzek rá, hiszen, ha jól tudom, akkor Simicska Lajos egykori média mogul, és egykori kollégistatárs oda vonult vissza, tehát Veszprém városát választotta menedékül, azok után, hogy kitört az O1G botrány. Igen, de nem foglalkozunk vele. Ő visszavonultan él, nem tudjuk, mivel foglalkozik, a hatalmas, nem tudom milyen jaguárja, vagy nem tudom, hogy hol lakik, fölé magának egy régi polgári házat, de nem is szoktuk őt látni, és nem is foglalkozunk vele, és nem is vesz részt a város életében. Tehát így belesimult a városba, és kivonult a politikából. Akkor ez csak egy szimpla S1 vagy nem is tudom, minek nevezzem, akkor Simicska Lajos, tehát akkor átlagpolgárrá változott, és nem is akar, és nem is szeretne visszasodródni bármilyen formában is, amit... Nem próbáltuk keresni sem, mert hát nem érdektelen számunkra. Ez érdekes, és akkor az is érdekes, hogy tulajdonképpen nem is okoz különösebb feltűnést a városban, mióta ott él. Nem, ritkán látjuk. Amilyen gyakran mi bemegyünk. A városháza mellett lakik, tehát a vár bejárata mellett, följárata mellett, tehát nagyon forgalmas helyen lakik. Nagyon szoktuk látni. Hát ez is egy... Van egy faluban, itt Veszprém megyében egy faluban van neki egy nagyobb birtoka, és főleg ott tartózkodik valószínűleg. Hát akkor ez is egy helyzet, ez is egy döntés a részéről, hogy láthatatlanná igyekszik válni, és akkor fogadjuk el az átlag emberségét. Ezzel együtt is nektek még pokoli erőkkel kell küzdeni azért, hogy ahogy a kolléganőd Gabriella fogalmazott, hogy ebből a passzivitásban, ami az utóbbi időkben Veszprémben megjelent, azt egy kicsit felrázzátok, vagy újra élesszétek. Igen, és mi is nagyon sokat beszélgetünk erről, hogy érdemes csinálni. Nagyon-nagyon lehúz bennünket néha az, hogy érdektelenségbe fullad, amit csinálunk némelykor, de némelykor meg nagyon-nagyon olvasottak a cikkeink, és mindig megbeszéljük azt, hogy mindenki a maga tudásával és eszközével hozzá kell, hogy járjon ennek az országnak a megváltoztatásához. Mi nekünk ez az eszközünk, úgyhogy ezt kell csinálnunk. Nem akarjuk abba hagyni. Igen, és hogyha jól értem, akkor ti régi motorosok vagytok, tehát régi újságírók vagytok, és... Igen, úgyhogy már nem is, nagyon ki is lógunk a sorból, mikor egy-egy sajtótájékoztatóra elmegyünk, ilyen kis, hát újságírónak mondott kis fiatal emberekkel vagyunk ott együtt, de hát szülők, nagyszülők lehetünk most már annak a generációnak, amelyik most foglalkozik íradással. Igen, akkor lehet, hogy ezért is éreztem azt, hogy annyira szépen felépített, jól struktúrált az oldalt, olvasmányos, és ehhez nem kell veszpréminek lenni, hogy ezeket a híreket, mint egy ilyen képeslapot elolvassam, és bizony benne van a korrupciótól kezdve az óráig. Számos olyan történet, ami szerintem egy kisvárosban nagyon fontos. Hát igen, van. Múltkor összeszámoltak olyan 150 év újságírói tapasztalatunk össze. És azt egyébként lehet tudni, hogy körülbelül mekkora a támogatottságotok? Lehet ezt mérni akár a támogatáson keresztül, tehát hogyha anyagilag támogat? Van 4000 követőnk, és hát én vagyok az adminos is, úgyhogy látom az olvasottságot. Hát a 100-astól a 2500-3000, de volt már olyan is, amit 15 ezeres olvasottságot ért el. Ez egy 60 ezeres város. Hát ezek magas számok. Pláne akkor, hogyha egy olyan cikk születik, mint ami most dolgoztok, ez az ominózus jó kérdés, hogy hová tűnt 1,4 milliárd forint. Hát igen, és elég nem sötét, hanem elég furcsa ügyek vannak itt az Európa Kulturális Főváros projekt mögött.
mert mindenki, vagyis hát a városvezető, a polgármester és a Navracsics Tibor, a kormánybiztos is azt mondja, hogy közösségépítés folyik, és már mennek a projektek. De valahogy ebből nem látunk semmit, és a közösségépítés is abban merül ki, hogy hozzák Budapestről a menedzsereket, a marketingeseket, a szakértőket, és valahogy a városlakók ebből kimaradnak. Olyan érdekes volt, Erika, hogy elkezdtél beszélni, elkezdtél halkabban beszélni, suttogni, mint amikor úgy érzi az ember, hogy valamit csak sugól lehet mesélni. Nem, mi nagyon bátrak vagyunk, ezt már megtanultuk, hogy nem szabad félni, mert azzal nem megyünk semmire. Nemrégiben volt a bátorságra egy tematikus adásunk, és akkor jöttünk rá arra, hogy van, akinek nem is megy. Tehát van, aki egyszerűen nem tud, nem bátran élni, csak bátran tud. Igen, és az... igen, meg őszintén, meg igazat mondva, úgyhogy hát nagyon régi bútor darabok vagyunk, úgyhogy lehet, hogy ez abból adódik. De szívesen várunk itt benneteket bármilyen témával is, hogyha oknyomozni kezdtek, és fejtsük ki itt bővebben, amiről suttogtunk, esetleg azt is meg lehet beszélnünk egy későbbi adásba. Igen, ez egy elég nagy téma lesz az Európa kulturális fővárosa, és lesznek még bonyodalmak biztos, hogy majd lehet, hogy akkor jelentkezünk. Örömmel várjuk, és akkor azt mondom majd, hogy akkor kezdjünk is bele, és akkor addig is ajánljuk közösen, ugye harcos társak vagyunk mindannyian, a Frekvenciáját vesztett civil rádió, a Bátor Veszprém kukac, és ugye a Nyomtasd te is, és itt van nálam már a 168. szám, ami elérhető a ti oldalatokon keresztül is, tehát nyomtathatunk Veszprémben is. Igen. Köszönöm szépen. Mi is nagyon szépen köszönjük, Révész Erikát hallották, a Veszprém kukac független hírportál újságíróját, és a Nyomtasd te is partnerét. Köszönjük, hogy velünk voltál. Köszönöm, viszontlátásra.